Sziasztok! Üdvözlök mindenkit itt a Klasszik Kaszni legújabb adásában. A kacsa után ma egy újabb francia klasszikust mutatunk be nektek, a Matra Ranchót. A Matra eredetileg egy repülőgép alkatrészeket, motorokat gyártó cég volt, ami különböző űrjárművek alkatrészeinek, hajtóegységeinek gyártásával is próbálkozott. Az 1960-as években szeretett volna belépni az autózás világába is, ekkor alkotta meg a D-Jetet és az M530-ast. Őket a Bagira és a Murena követte, a 70-es években már szeretett volna különböző szabadidőjárműveket is forgalmazni. Az amerikaiaknak ott volt például a Ford Bronco, a nyugatnémeteknek a G-osztályos Mercedes és az angoloknak pedig a Land Rover. A franciák a Matra Ranchóval álltak elő. A szériát 1977-ben akkor még Matra Simca néven kezdték gyártani, majd amikor a Simca megszűnt, utána már Talbot Matra néven gyártották. A tervezés során fontos szempont volt, hogy olyan alkatrészeket használjanak, amik amúgy is gyártásban voltak. Pontosan ezért az autónak a padlólemeze, illetve az autó az orrától egészen nagyjából idáig a Simca 1100-as elemeiből épül fel, ez a felépítmény pedig kifejezetten hozzákészült. A Rancho megjelenésében egy terepjáró, vagy igazából offroader érzetét kelti, mivel van rajta gajtörő, keresőlámpa, ködlámpa, plusz különböző kiegészítők. Ennek ellenére mégsem mondhatjuk igazi terepjárónak, mert 14 szolos kerekeket kapott, a hasmagassága inkább átlagos, ráadásul kizárólag első kerékhajtással volt rendelhető. Hátsó és összkerékhajtás nem volt elérhető. Az autónak a csomagtere is hatalmas, viszont hogyha még több holmit akarunk magunkkal vinni, akkor ide az első üléssor felé még pakolhatunk. Ami viszont szerintem nagyon jó design megoldás, hogy az autónak a teteje nem egy síkban halad, hanem van benne egy kis törés, emiatt a hátsó utasoknak is bőven van fejtere. A hatalmas ablakok miatt az utasoknak nem lesz klausztrofób érzése, plusz még itt van egy kis légbeömlő, viszont ez inkább csak díszítő jelleggel van a kasznin. Maga az autó utastere rendkívül tágas, fejtér is bőven van benne. Az autó műszerezettsége egészen alapnak mondható, balra találjuk a sebességmérőt, jobbra pedig az órát, üzemanyagszint és vízhőfok visszajelzőjét. A bajuszkapcsolókon van például az index, a lámpakapcsolók, és hogyha benyomjuk, akkor pedig a dudát tudjuk használni. Jobbra az első ablaktörlőket tudjuk bekapcsolni, jobbra lent pedig a manuális szivatónak a karját találjuk. A gombok közül balról jobbra például itt van az elakadásjelző, a ködlámpa és a keresőlámpa kapcsolója, és itt jobbra pedig a hátsó ablak szélvédő kapcsolója. Motor és váltó kombináció terén csak egy lehetőség létezett. A motor egy 1400 köbcentis, 4 hengeres változat volt, ami kb. 77 lóerő leadására képes. Ami még külön érdekesség, hogy döntve keresztbe helyezték az orrrészbe. A váltó egy egyszerű, 4 fokozatú manuális padlóváltó.
variálható utastér miatt szabadidő használaton kívül még családi autónak és nagyobb dolgok szállítására is alkalmas volt. Az üléseket ledöntve hosszú és nagy rakodóteret kapunk, plusz ami még szerintem érdekes, hogy itt egy kis csomagtérlámpát is találunk benne. Köszönjük, hogy ma is velünk tartottatok, ha tetszett a videó, iratkozzatok fel, hogy ne maradjatok le legújabb klasszikusainkról sem. Sziasztok!